hogy nehogy földködjen és visszanyelje. Elégedett magam. Nagyon. Kicsi szépségem. Gyönyörű vagy. Igen. Mosolyog? Mosolyogjál. Mosolyogjál. Na gyere kicsit. Na gyere. Meretegszik annyit, merefordítsa. Oda a fejét, oda jó. Jó. Nem. Ha végig gondoljuk, azt nézzük, akkor jobban ösztönző, hogy levegőt is vegyen. Tehát azt mondják, hogy sokat olvastam, milyen volt bölcső halálozás és ritkán. Na, ugye ösztönzően. És amikor lássuk a körülöttük, akkor a hasonlálás, altatás, az jó. Én szeretem, szóval mindenki nagyon sógor, és nagyon sokan mondják, hogy a házi orvosok, meg a gyerekorvosok is nagyon ajánlják ezt, hogy hasonló gombos. És nekem ugye 4 éves a kisfiam, és nekem ilyen 3-4 hónapos volt, amikor először mondták, hogy a hasonló. Én gyerekem, és sógor az első perctől is mosogatta a picit, júniusban készítek ebben, és nagyon-nagyon szeret hasonló, és olyan jól érzi magát, és erős, a hasfejes és ritkán. Tehát nem is a ritkán, hanem hogyha fáj a hasa a hasonban, akkor úgy jobban kötik. Na, aludján azt, hogy most már fent is létesen. Menjen nyugodtan még. Na? Jó, van, ha keserben is ott valami. Hát igen. Hát igen, most ön elkezdik fülözni. Nem, mert te fülöztél. Fülöztél? Nem nyugodtan, még elkezdem. Nem sok időt, hogy 5 perc, mert a vaskomozást csinálom. Felelgetem is, hogy 4 is. Aztán 4 is feküdjünk. Nem kell betolni, ma itt maradok, menjen nyugodtan.